Tehát köszöntöm Önöket a 11. országos bűnügyi technikai Vedres-Mátyás emlékverseny megnyitóján. Külön köszöntöm dr. Tarcsa Csaba, rendőrtandártábornok, rendőrségi főtanácsos urat, a Veszprém megyei rendőrfőkapitányság vezetőjét. Dr. Gárdonyi Gergely, rendőrezredes, rendőrségi főtanácsos urat, a Készenléti Rendőrség Nemzeti Nyomozóiroda bűnügyi technikai főosztályának vezetőjét. Tang László urat, a Nemzeti Szakértői és Kutatóközpont Szombathelyi Intézetének igazgatóját. Kedves kollégák, a 11. országos bűnügyi technikai Vedres Mátyás emlékversenyt megnyitom. Mindenkinek jó versenyzést és kellemes itt tartózkodást kívánok. Ez a rendezvény Vedres megyében tavaly remekül kitalált versenystruktúra alapjaira épült, de tovább is fejlesztette azokat. Egyrészt idén először, ahogy tábornok úr is említette, egy nemzetközi lesz a verseny, hiszen a szomszédban található hármas határ vonatkozásában a kialakult kiváló Vas-megyei kapcsolatok ezt lehetővé teszik. A rendezvény szervezők között megtaláljuk a szlovén, a horvát és az osztrák kollégákat is, akik örömmel fogadták el a magyar kollégáik invitálását. Másrészt, a verseny idén először részben nyílt lesz, ez azt jelenti, hogy egyes rendvédelmi iskola tanulói megtekinthetik a verseny néhány részletét ügyelve arra, nyilván, hogy a verseny menetét ne zavarják. Kívánok mindannyiuknak sikeres, izgalmas versenyzést, egyúttal jó pihenést, no és tanulást is, hiszen itt erre is van alkalom. Köszönöm a figyelmet!